Sziasztok, srácok! És Isten hozott benneteket ebben a rövid bemutatóban a One Life-ról. Természetesen általánosságban, de enyém az a megtiszteltetés is, hogy bemutathatom, és egy kicsit beszélhetek nektek egy szenzációs eszközről, amit nemrég vezettünk be egyik rendezvényünkön október 1-én. Miért vagyok ennyire lelkes iránta? Mert igen, ez lesz a következő lépés, hogy a OneCoint, a One Life-ot, a hálózatot egy lépéssel tovább vigyük a folyamatban. És tényleg valódi értéket adjunk neki. Stefannak hívnak, és már másfél éve foglalkozom a One Life, OneCoin üzlettel. Miért vagyok ennyire lelkes? Mert ahogy mondtam, ez a következő lépés. Mondhatnánk úgy, hogy a One Life evolúciójában. Körülbelül másfél éve kezdtünk ezzel az üzlettel foglalkozni. Az egyik oka, hogy felvettem a kesztyűt, és elkezdtem dolgozni, az volt, hogy Dr. Ruzsa megosztotta velem a célját, és azt, hogy mit tervez a OneCoin jövőjével kapcsolatban. Nekem nagyon fontos volt tudnom, hogy tényleg használni tudjuk majd az érmét a jövőben. Mert az egész erről szól. Értéket adni a OneCoin érmének, és tudni használni azt. Hölgyeim és uraim, most efelé rendkívül gyors ütemben haladunk. Nos, mi az, ami általában hajt egy hálózatot? Persze, többféle dolog hajt egy hálózatot. Természetesen az a lehetőség, hogy anyagilag függetlenné válhatunk, és mi az oka, hogy ezt ennyire komolyan megteremthetjük a OneCoinban, a One Life-ban? Mert mi hiszünk benne, és az emberek hiszik és látják azt, hogy a célunk az érme értékének és az iránta való keresetnek a növelése. És ezzel aktív részesévé válhatunk a pénz jövőjének alakításában. Engem ez és az a vízió hajtott az elején, hogy merre tartunk. Már eltelt másfél év, ami nagyon rövidnek tűnik, viszont nekem hosszú időnek is tűnik. És most visszatekintve, hogy az idő milyen gyorsan elrepült, ugyanakkor, mint ahogy mondtam, hosszúnak is tűnik, abból a szempontból, hogy mennyi minden történt. Mert ha visszatekintünk, akkor látjuk, hogy 2014-ben elindult a bányászat, megszületett a OneCoin Akadémia, aztán 2015-ben, mikor mi is elkezdtük, a márka tovább terjedt, és sok minden tervben volt. Viszont valójában a 2016-os év az, amikor a OneCoin kezdett meghatározó piaci szereplővé válni, és az én véleményem, hogy abszolút uralni kezdte az egész iparágat. Mert ha megnézed a One Life-ban rejlő kereseti lehetőséget, menj csak fel a businessforhome.org oldalra, és megérted, hogy engem miért tölt el ilyen lelkesedéssel. Hiszen láthatod, hogy ez milyen erőteljes a jövedelmek szempontjából. Szóval miért is vagyok, ahogy már többször mondtam, ennyire lelkes? Mert most tényleg haladunk. Nem csak az, hogy 2,5 millió fizető tagunk van világszerte, de most tényleg haladunk a következő lépés felé, ami az elfogadóhely hálózat növelése. Szóval, hölgyeim és uraim, már többé nem csak kizárólag az érme bányászatával foglalkozunk, persze ez továbbra is fontos lesz a következő pár évben, hanem elkezdjük most növelni az elfogadóhely hálózatot. És azért vagyok ennyire lelkes, mert az érme értékét ez növeli és stabilizálja. Szerintem ezt te is érted, hiszen így vásárolni tudsz az érméddel. Tehát a használhatóság megteremtésével és az érték megerősítésével egy nagyon izgalmas érménk lesz. És ebben az első lépés, és ma erről fogok beszélni, a mobil applikáció építő. Miért vagyok ennyire lelkes iránta? Folyamatosan ezt mondom. Mert ez nem csak egy jó termék az érme miatt, meg amiatt, hogy egy nap majd fizetünk vele a kereskedőknél, hanem ez önmagában. És szeretném, ha ezt megértenéd. Csak rakd félre a One Life-ot, rakd félre a OneCoint, és most csak erre a termékre fókuszálj. Hölgyeim és uraim, ez a jövő. Emlékszel arra, amikor a honlapok nagyon mentek? Talán igen. Ha te is olyan idős vagy, mint én, akkor biztosan. Mindenki honlapot akart. Most már más a helyzet. Ma már mindenkinek van okos eszköze. És ma már az internetforgalom javát a mobileszközök generálják.
Nekem ez új volt. Nem tudtam, hogy ez ilyen magas. Keres rá a Google-ben, és láthatod, hogy ez nem kitaláció. Ez statisztika. Ma nem vagy a játékban, ha nincs applikációd. Nos, engem, mint kereskedőt, miért érdekelne ez? Mert vásárlókat akarok. Szeretnék kapcsolatban maradni a vásárlóimmal. És ma ez az üzleti trend. Elérkezett a mobil applikációk ideje. És rendkívül népszerűek. Mindenkinek kell egy. A probléma általában az, hogy vagy nem engedheted meg magadnak, vagy alig találsz valakit, aki megépítene neked egyet. Ha találsz is rá embert, akkor az időbe kerül, aztán lehet, hogy nem is készül el vele. És ha el is készül, akkor nagyon drága lesz. Hölgyeim és uraim, nekünk egy olyan építő programunk van, amivel pár lépésben személyre szabhatod az üzleted mobil applikációját. Ez a termék önmagában is rendkívül erőteljes. De hogyan működik? Természetesen értéket ad a kereskedőknek, hiszen mi már egy óriási hálózat vagyunk 2,5 millió emberrel, aktív emberrel, ráadásul 14 millió hálózatos tagunk van. Persze, hogy minden kereskedő számára fontos, hogy ehhez hozzáférjen. Oké. De a One Life tagjainak is jutalmat adunk. Miért? Miért mondom ezt? Mert ezzel is plusz pénzt kereshetsz. És most nem a One Life, One Akadémia csomagokról és a zsetonokról beszélek, hanem plusz pénzt kereshetsz azzal, hogy egy olyan szolgáltatást nyújtasz, amire a piacon a legtöbb üzlet vágyik. És ezzel egy felületet biztosítunk, és felkészítjük a kereskedőket az érmék használatára. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, ez az önök üzletét a valóságban egy újabb szintre viszi. Miért? Mert azok, akik eddig azt mondták, hogy oké, itt van ez a One Life, One Coin, de megvalósul-e ez valaha? És most láthatják, hogy igen. Most egy lépést teszünk ez irányában. Már elérhető, lehet vele készíteni applikációkat a kereskedők számára, és elfogadó helyeket kapcsolhatunk a hálózatba. Ha engem kérdezel, akkor ez nagyon izgalmas. Összefoglalva, van egy rendkívül egyszerű használható szolgáltatásunk, ami időszerű, modern és maximum eredményeket érhetünk el egy igen kedvező árutermékkel. Miért mondom, hogy kedvező az ára? Mert ez tény. Általában, ha saját applikáció készítésébe fogsz az üzleted számára, akkor ez több ezer, ha csak nem több 10 000 euróba kerül. De ezt a hálózati tagok értékesíthetik már kicsivel több, mint 1000 euróért. A dolog kétféle módon működhet egy One Life tag szemszögéből. Van egy kisebb csomag, amivel plusz 7000 eurót kereshetsz hetente. És egy nagyobb, amivel maximum 35 000. És hölgyeim és uraim, a hálózatokat nem kell újra építeniük. Ha már egy ideje a One Life-ban dolgozol, akkor az élvonalba pozícionálhatod magad, és a dolgot a már meglévő hálózatodra alkalmazhatod. Ha még nem vagy a One Life-ban, és még nem építettél hálózatot, akkor ezzel 2 bevételi forrásod lehet. Egymás mellett. Vagy ha nem érdekelnek az oktatási csomagok, akkor fókuszálhatsz a mobil applikáció építőre. Tehát ez így mindenkinek megfelelő. Eddig nem ez volt a helyzet, de mostantól ez lesz. Akkor mi a teendőm? Nagyon egyszerű. Magamnak kell egy csomag, és választhatok, hogy heti 7 vagy 35 000 eurós plusz bevételi lehetőséggel szeretnék-e élni. A választás nekem nagyon egyértelmű, hiszen a nagy csomaggal 7 applikáció építőt kapok, amiből támogathatom a hálózatomat, továbbadhatom, és így ők is elkezdhetnek pénzt keresni, de persze én is kereshetek többet. Aztán, ha a matching bónuszra is vágyom, mert eddig a heti maximumokról beszéltem, amit elérhetek a hálózatos bónusszal, ami a binárisból fakad, hiszen van egy bal és jobb oldalad. Szóval, matching bónuszt is kereshetek, de, és azt fontos megértened, ahhoz közvetlenül kell szponzorálnom valakit a bal és jobb oldalra.
Ez ennyire egyszerű. Nos, ahogy korábban már említettem, van egy kisebb csomagunk, az 1100 eurós, és nagyon fontos az, hogy már benne van a közzétételi díj. Hiszen ez kicsit komplikált lehet neked, ha még soha nem csináltad. Tehát használd ki a közzétételi segítségben rejlő lehetőséget. Ez mit jelent? Nagyon egyszerű. Mi közzétesszük, segítünk neked feltölteni a Google és az Apple Store-ba. Jutalék szempontból 1000 BV-vel jár. Aztán van a nagy csomag, ami 5700 euró, és ezek egyszeri díjak. A One Life House-ban nincsenek havi díjak, tehát ez egy egyszeri díj. És ezzel 5000 BV és 7 kód jár. Még egyszer, tehát a kis csomag egy kóddal jár, amivel egy mobil applikációt építhetsz, vagy ott a nagy csomag, amivel 7-et. Itt nagyon fontos megjegyeznem, hogyha a vállalkozásodnak szüksége van számlára, és a kis csomagot választod, akkor először regisztrálj ingyenesen a hálózatban, és vedd meg magad, ha az üzletednek számla kell. Ez fontos. Nézzük meg hát közelebbről. Ez hát a mobil applikáció építő. Csak a One Life tagokon keresztül érhető el. Itt láthatod, hogy néz ki a belső felület, és ahogy mondtam, a dolog már működik. Erre már nem kell várnunk. Valójában ma belevághatsz. Applikációzd fel az üzleted. Ez egy jó szlogen. Applikációzd fel az üzleted. És One Life tagként értéket adhatsz magadnak, valamint a kereskedőknek. Hiszen ki az, aki ne akarna hozzáférni plusz 2,5 millió plusz ügyfélhez? Persze, hogy mindenki. És ma a legtöbb ember felfogja, hogy szüksége van egy applikációra. Miért van az, hogy ennyire izgatott vagyok? Mert ez nem egy átlagos applikáció építő, amiben van pár sablon, meg mi egymás, hanem ez igen fejlett. Örömmel mondhatom, hogy megmutattam ezt az egyik IT szakemberemnek az egyik cégemnél, amit a partnereimmel működtetünk, és meglepte, hogy mennyire fejlett, és mennyire egyszerű használni. Ezzel komoly dolgokat csinálhatsz. Ha még nem kereskedtél elektronikusan, akkor összekötheted a WooCommerce-el, vannak más dolgok, lehetnek linkjeid, összekapcsolhatod a Facebookkal, feltölthetsz, vannak push notifikációk, ami elképzelhető, belekerült. És ha van, aki segíteni tud, vagy te is értesz hozzá, akkor tovább programozhatod. Tehát nem csak ezekre a funkciókra korlátozott, ha már van programozási tapasztalatod. Úgyhogy ezt jó tudni. Ahogy már említettem, tartalmazza a közzétételt, aminek a díja benne van az árban. És fontos megérteni, hogy ez egy egyszeri díj. Ha engem kérdezel, ez elképesztő. Egyszeri díjas. Egyszer fizeted, nincs havi vagy éves díj. Ez kifejezetten előnyös, mert ha kapcsolatban szeretnél maradni az ügyfeleiddel, akkor legtöbbször kell egy drága e-mail küldő program, de már senki nem olvas e-maileket, úgyhogy ez már nem segít. Meg a levélszemérbe is kerülhet, és ezek havidíjasak. Itt benne vannak a push notifikációk, remek kapcsolatot tarthatsz a vásárlóiddal, több ügyfelet hozhat a One hálózatodba. Ha engem kérdezel, akkor talán ez a valaha leghasznosabban marketingre költött 1100 euród. Számunkra, akik a hálózatot építik, fontos tudni, hogy hamarosan 9, majd később még több nyelven elérhető lesz a háttéroldalában. Vannak MAB, tehát mobil applikáció építő oktató videók is. Tehát már ma elkezdheted. Még akkor is, ha annyira nem vagy otthon a programozásban, videók alapján gyorsan megtanulhatod, hogyan építs applikációt. De ha ezt nem akarod, akkor eladhatod az applikációt 1100 euróért, mondjuk egy barátodnak, akit nem érdekel a hálózatépítés, és az applikáció építésre akar fókuszálni. Ebből sokféleképpen kereshetsz pénzt. Persze, ezért is vagyok ilyen lelkes. Ez nem csak applikációról, applikáció építéséről szól.
az üzletedet is felépíted. Érdekes belegondolni, hogy merre tartunk. A OneLife OneCoinban először volt az érmebányászat, amit most is végzünk, de most a második fázisba lépünk. Egy lehetőségablak előtt állunk a következő 2 évben. Növelhetjük érmeink számát, az érme értékét, és valóban stabilizálhatjuk az üzletet, és elfogadtathatjuk magunkat a piacon az applikációkon keresztül. Ami engem illet, most elképesztő időket élünk. Hogyan működik? Vegyük át gyorsan az applikációépítő működését. Fontos, hogy átlásd az alapvető működését, azt, hogyan kell aktiválni, mi az, amit a webirodádban el kell végezned, hol vásárolhatod meg, és a többi. Először is, jelentkezz be a webirodádba. Ha már tag vagy, akkor a onelife.eu-n keresztül bejelentkezel. Ha még nem, akkor regisztrálj egy ingyenes fiókot annál, aki megmutatja neked ezt a videót. Szóval, ha már bent vagy a webirodádban, akkor végigmész az oktató videókon, válaszolsz néhány kérdésre, mert ha ezzel foglalkozol, akkor szeretnénk, hogy tudd, miről van szó. Tehát a terméket sem vásárolhatod meg, ha nem végzel az oktató videókkal, és nem válaszolsz a kérdésekre legalább 70%-os eredménnyel. Aztán megveheted. Tehát fontos tudni, hogy nem csak kinyomjuk ezeket a csomagokat a piacra, hanem szeretnénk, hogy értsd, miről van szó a vásárlás előtt. Szerintem ez lenyűgöző. Nos, bent vagy a webirodádban. Belépsz a Shop szekcióba, itt a bal oldalon láthatod, Shop. Itt egy hivatkozás látható, amire kattintva átkerülsz a MAB, tehát a mobil applikáció építő szekcióba. A MAB szekcióban vannak, ahogy láthatod, az oktató videók. 11 videótutoriál. Természetesen el kell sajátítanod a bennük foglaltakat, amit úgy tehetsz meg, ha végignézed őket. Amikor végeztél, indulhat a teszt. Alul írja is a teszt indítása. Kitöltöd a kérdőívet, és miután végeztél, és nem éred el a 70%-ot, akkor újra meg kell próbálnod, ahogy a jobb oldalon is olvasható. És miután legalább 70%-osan teljesítettél, akkor tudod csak megvenni. Ha engem kérdezel, ez jó. A szabályozó testületek miatt is jó, hogy ezt komolyan gondoljuk a OneLife Networkben, mert nem akarunk olyan termékeket árulni, amit nem használnak az emberek. Csak akkor vegyél részt benne, ha tudod, miről szól. Ha ezzel végeztél, visszamész a shopba, beírod hozzá a kódot, és megnyomod a vásárlás gombot. Ennyire egyszerű. Fontos átlátni, hogyan férhetsz hozzá ezekhez a kódokhoz. Kaphatsz kódot egy tagtól. Eladhatja neked valaki, aki már megvette. Ha nagy csomagos vagy, akkor 7 kódot adhatsz el. Ha kis csomagos, és nem akarsz az építéssel foglalkozni, akkor eladhatod valakinek, hogy ő építsen vele applikációt. Fontos információ. Ne feledd. Ha céged van, és számla kell, akkor neked kell megvenned. Regisztrálj a hálózatba, lépj be a webirodádba, végezd el a tesztet, és vedd meg magadnak, hogy számlát kapsz. És a képen látható e-mail címen kérheted a számlát. Ennyire egyszerű. Ha ezzel végeztél, akkor a kódot beváltod, felépíted az applikációdat, vagy megkérsz erre valakit, aztán közzéteszed. A közzététel után persze folyamatosan frissítheted, ami ugyancsak nagyon egyszerű. Tehát 2 opció van, az 1100 eurós, és itt ismét kiemelem. Ha számla kell, akkor ezt válaszd a saját webirodádon keresztül. Ha forgalmazó vagy, ha egy nagy forgalmazó vagy, aki komolyan akar eladni és építkezni, akkor a nagy csomagot javaslom, hiszen ezzel 2 ingyen kódot kapsz. Így a hálózatodat is támogathatod. Mondjuk vannak új indulóid, és pénzt akarnak keresni, akkor nem annyira nehéz nagyon gyorsan eladni egy applikációt 1100 euróért. Tehát vezetőként továbbadhatsz néhány ilyen kódot, és ezáltal is támogathatod a hálózatodat. Nos, az aktiválás után
ahogy itt is láthatod, fogod a kódod, belépsz megint a shopba, és beváltod a gift kódodat. Utána feljön a MAB regisztrációs ablak. Beírod az e-mail címed, jelszót adsz meg, és létrehozod a fiókodat. Ennyire egyszerű. A MAB-ot, tehát a mobil applikáció építőt elérheted közvetlenül innen felülről, erre a feliratra kattintva, vagy később is elérheted azt a saját weboldalon keresztül a bal oldalon, a megfelelő menüpont választása után feljövő, a képen látható feliratra kattintva. Egyszerű megtalálni. Na, ha ezzel végeztél, akkor jöhet a kezelése. OneLife tagként azt javaslom, hogy próbáld ki, ahogy említettem, egyszerű. Ha már építettél valamilyen fajta honlapot, vagy van közösségi média felületed, akkor ez nem olyan bonyolult. A belső felület így néz ki. Már optimalizálva van iPhone 5-re, iPhone 6-ra, Androidra, HTML5-re, és a többi. Ezt tényleg ajánlom. Ahogy említettem, az egyik társam az egyik IT vállalkozásomban nagyon meglepődött, hogy ez az applikációépítő mennyire fejlett. Az volt a véleménye, hogy valójában túl alacsony az ára. És ezzel én is egyetértek. De a mi célunk nem az, hogy főleg az applikációt aknázzuk ki, hanem az, hogy erősítsük az érme értékét, erősítsük a piaci elfogadottságát, és hogy pár év múlva nyilvános tőzsdére kerüljünk. Hölgyeim és uraim, ez ennyire egyszerű. A dolog könnyű, hatékony, és ahogy mondtam, egyszeri díjas életre szóló applikáció, amit könnyű kezelni és fenntartani. Nos, ahogy mondtam, ezt erősen ajánlom, és a végén még annyit, hogy kezd el most. Nincs mire várnod. Ez a lehetőség nem 5 év múlva lesz itt. Nem akkor kell belevágnod, mert addigra a lehetőség ablaka már régen becsukódott. Együtt írunk történelmet. Most változtatjuk meg a világot. Isten hozott hát a OneLife-nál, és remélem, hogy hozzám hasonlóan te is kiaknázod ezt a szenzációs üzletet. Találkozunk a csúcson. Köszönöm.